Sziasztok! Üdvözöllek benneteket újra a csatornámon! A mai videó egy első benyomásos videó lesz, ugyanis van pár új termékem, amiket én még nem próbáltam ki, illetve van egy szempillaspirál, amit viszont már kipróbáltam, de szeretném nektek megmutatni. Az első termék a Catrice All Matte Shine Control alapozója, amit tegnap leértékelve találtam a DM-ben. 1500 forint ez az alapozó, és most 1000 forintért vásároltam meg. Hát ez nem egy drága alapozó, viszont nagyon sok jót és rosszat is olvastam már róla. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, még sosem próbáltam. Írjátok meg esetleg, hogyha ti próbáltátok már ezt az alapozót. Én nagyon szeretem ezeket a matt és erősebb fedésű alapozókat, úgyhogy kíváncsi vagyok rá. Egyetlen egy félelmem van vele kapcsolatban, az pedig a szín árnyalat. Az a neve az árnyalatnak, hogy 010 Natural Beige, vagyis Light Beige, és szerintem nekem ez lehet, hogy egy kicsit sötét lesz. A következő termék, amit már kipróbáltam és nagyon-nagyon szeretek, az a Maybelline Firework szempillaspirálja. Sajnos nem túl olcsó ez a szempillaspirál, ilyen 4000 körül van, vagy lehet, hogy 5000, nem tudom. De én azt gondolom, hogy egyébként megéri megvásárolni, mert ez egy nagyon jó szempillaspirál, de mindjárt meg is mutatom nektek, hogy milyen. És akkor vannak még nekem itt ilyen Siglem termékek. Siglem terméket még sosem próbáltam, viszont erre nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Ezek a Jelly Glaze stickek, van belőle egy fúcsia fán árnyalatom és egy Studded Silver árnyalatom. Erről az alapozóról azt lehet tudni, hogy elvileg 18 órán keresztül tart. E-vitamin van benne, mentes az olajtól és az alkoholtól, ideális zsíros és szennyeződésre hajlamos bőr számára. És akkor az alapozót egy Real Techniques-es szivacsal fogom felvinni. Nem tudom, hogy fel kell rázni. Szerintem sötét lesz nekem. Úristen, ez nagyon sötét. Aha. Jó, annyira azért talán nem. Úgy az ujjammal viszem fel. Igen, ez az árnyalat, ez sajnos sötét lesz nekem. De úgy is van, hogy leszoktam barnítani az arcomat, ilyen barnítós sprével, és akkor jó, vagy egy világosabb alapozóval lehet esetleg keverni. Na jó, lehet, hogy már sokat raktam fel. Egyébként érdekes, hogy nem láttam annyira mattnak, inkább ilyen természetes, fényes hatást látok a bőrömön. Szivacsal egyébként könnyű eldolgozni. Most így eldolgozva nem látom sötétnek. Azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon tetszik az eredmény. Mostanában a Bourjois Always Fabulous alapozóját szoktam használni, és engem ez az alapozó arra emlékeztet. Szerintem van egy kis természetes fénye, és nem ült bele a kis ráncokba, nem mutatja a pórusokat. Szerintem ez egy nagyon jó alapozó, egész jó fedése van, de közben meg nincsen maszk hatása, olyan
természetes hatást látok, úgyhogy szerintem ez 1500 vagy 1000 forintért meg aztán pláne, hogy megéri, és biztos vagyok benne, hogy tartós alapozó lesz. Szerintem nekem ez nagyon-nagyon tetszik, és a színe sem olyan sötét, sőt, szerintem pont jó a színe. Úgyhogy nekem ez eddig nagyon tetszik. Akkor most teszek fel egy korrektort, púdert, és akkor utána folytatjuk a következő termékkel. Nagyon-nagyon tetszik ez az alapozó még mindig. Egyébként ezt akartam mondani, hogy mostanában ezt a Maybelline Fit Me púdert használom, és mindenképp próbáljátok ki, hogyha még nem próbáltátok ki, mert nagyon-nagyon jó ez a púder. Előtte használtam egy Catrice púdert, amit annyira nem szerettem, és annyira szép ilyen baba arcot csinál, nagyon-nagyon jól fed, tartós, tényleg nem tudok rosszat mondani erről a púderről, úgyhogy most ez a kedvencem. És akkor a következő termék pedig ez a Jelly Glaze Stick lesz. Most nem tudom, hogy melyiket használjuk. Legyen ez a fuchsia fán, mert ennek van egy kis színe. És akkor próbáljuk ki. Nem fogok sokat tenni a szememre, mert szerintem ez nagyon csillámos lesz. Wow! Na, ennyit arról nem teszek sokat. Ez egy rózsaszínes árnyalat, és ilyen zöldes, lilás csillámok vannak benne. Főleg zöldes csillámok, de brutál szép. Jó, most már nagyon-nagyon sokat tettem fel. Egyébként ezeket lehet highlighternek is használni, vagy elvileg a rúzs felé, vagy szájfény alá is lehet esetleg. És akkor az utolsó termékünk pedig a Firework szempilla spirál lesz, amit már egyszer próbáltam. Nagyon szeretem ezt a szempilla spirált. Egyetlen egy gondom van vele, az pedig a keféje, ugyanis szerintem egy kicsikét nagy bumszli keféje van, és mindig összekenem magam vele. Úgyhogy ezt ilyen reggeli rohanásos napokon például nem nagyon szoktam használni. De nagyon-nagyon szép szempillákat csinál egyébként, tartós is. Úgyhogy én azt gondolom, hogy egyébként megéri az árát, és nagyon szép fekete színe van, amit szeretek a szempilla spiráloknál, hogyha az a jó fekete színük van. Szóval nagyon tartós ez a szempilla spirál, de ettől függetlenül meleg vízzel nekem könnyen lejött. Na már össze is kentem magam. Úristen! És készen vagyok a szempilla spirálozással. Egyszerűen ezt a kefét nem tudom megszokni, annyira nehéz nekem vele a spirálozás, pedig ilyen rugalmas keféje van, de valahogy mindig összekenem magam vele, és nem is ez a baj, hogy összekenem magam vele, hanem utána alig bírom leszedni a szememről. Mert ugye vannak olyan szempilla spirálok, amik, hogyha ugye összekened magad vele, akkor megszárad, és utána le tudod törölni. Na ez nem ilyen, ez hogyha megszárad, akkor csak micellás vízzel lehet leszedni, és utána közvetlen is nagyon nehéz leszedni, úgyhogy
ezt annyira nem szeretem, kicsit macerás vele a spirálozás, de egyébként nagyon szép pillákat csinált, bár egy picit összetapasztotta a szempillákat, de nagyon szép fekete. Összességében mindegyik termék jól teljesített. Ezek a Jolly Glaze stickek, ezek fantasztikusak, szerintem nagyon-nagyon megéri az árát. 2300 forint körül vannak, azt hiszem. Az alapozóért teljesen el vagyok ájulva, nagyon-nagyon jó ez az alapozó, 1000 forintot biztos, hogy megér, sőt szerintem sokkal többet is. A szempilla spirál az nálam kérdéses, nagyon szép pillákat csinál, de nekem a keféje nem tetszik, nagyon nehezen tudok vele spirálozni, úgyhogy én a szempilla spirált azt nem vásárolnám újra. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, remélem találkozunk legközelebb is, sziasztok!